bemutatok egy rakétakályha kazánt, amelyik panellakásra van felszerelve, illetve a konyhába. Működésbe. Ez a kürtöcsőnek ez a formája, ez véletlenül került így, mert máshova volt szánva a helye, de aztán kényszerállapotban ide szereltem. Nem kell neki egy különleges kémény, látni a kémény elég alacsony. Jelen pillanatban ilyen deszka maradék fával tüzelek. Nagyon szereti az energetikai fűzt, avval is szoktam begyűjteni, vagy ha akarok magasabb hőmérsékletet. A nagy előny az ilyen kályháknak, illetve kazánoknak az, hogy könnyű a gyártás elállítása, bárhova lehet szerelni, bent nem füstöl, mert a húzás látni, ha felemelem, akkor is lefelé megy a hang. Tehát úgy viselkedik, mint egy gázosító, turbos kazán, csak éppenséggel, hogy itt természetesen történik minden. A másik nagy előny, hogy bárhol lehet szerelni, az, hogy a kazán nem füstöl. Tehát nem látni, hogy kibocsájt semmit. Nagyon tiszta az égés. Elég magas hőmérsékleten történik, egy olyan 900 fokot is elér. A hatásfoka jó, illetve mondhatom, hogy nagyon jó. A kürtöcsön kijövő meleg az kevés, tehát a vesztesség 50-60 fok között ereg, látnak ezenet rá tudok tenni. Sőt, még ide hirtelenni be, hol kijön. Ez a kis kazán nem dupla falu, tehát kése nincs elszigetelve. Ő melegíti a konyhát és az előteret. Ráadásul elvisz egy melegítő regisztert a nagyszobába, a vízvezetékek azok fent vannak elvezetve, a kis szobába, a fürdőszobába, meg melegít egy 100 literes bojlerbe a vizet, tehát biztosítja a meleget egy 59 négyzetméteres lakásba. Jegyzem, hogy ez a panellakás nincs elszigetelve drive-it-tel, semmivel, az ajtók is, az ablakok is az eredetiek. A tavaly egy ilyen hasonló, tehát ennek a prototípusával ugyanígy fűtöttem és meleg vizet biztosítottam magamnak. Ha azt a lejbe átszámítom, körülbelül egy olyan 490, maximum 600 forintra átszámítva havi. Tudniillik 800 kiló fát tüzeltem, amelyiknek az ára volt nálunk 30-ban, az 240 lej, osztva az 5 hónapra, belé számítva a gyújtott kockákot, meg a
az apróságokat a gyújtó tűzmeggyújtásra használt kis apró fákat, körülbelül egy 300-350 lejre rúg ez fel, ami megfelel, kérem szépen, az egész télre. Ez felosztva egy 70 lej. Bocsánat, elnézést, nem 450, 490, hanem 4900 forint, igen, mert 70 lej egy lej, 70 forint egy lej. Na, tehát 4900, 5000, maxim 6000 forint lenne egy ekkora lakásnak a fűtése havi, melyikben biztosított meleget, meleg vizet. Na, mondjuk ugyanezeket a kazánokat fel lehet szerelni magánlakásokra, tanyákra. Ha még ellássuk egy Stirling motorral, akkor áramot is gerjesztenek. Itt mellette mindjárt van egy füstérzékelő. Ez a tavaly november óta itt van, még egyszer nem csipogott. Az asszony valamit eléget a serpenyőbe, akkor riassza, de a kályhából még annyi füst nem jött ki, hogy rájesszen erre. Elindult a sorozatgyártás, és jövőre nézve keresünk Magyarországra is viszont eladókat. Szívesen lássuk el. Majd felírom, hogy milyen címen elérhető a cégnek az igazgatója, akivel fel lehet venni a kapcsolatot viszont eladásra vagy eladásra. Köszönöm szépen, hogy figyel, megnéztétek ezt a kis videót.